Japán dealernél mindenféle autó logóval ellátott nyakpánt, bögre és matricák, ott is érdemes szétnézni. Hangár mellett lehet gokártozni, itt van a Meyer Motors teljesítmény méréssel. Tehát akkor kíváncsi arra, hogy hány önös a verdája. Akkor Meyer Motors. Jön a nagyon kemény 4 liter V8 BITRUBO AUDI. Langsam. Ja, magyar vagy? Akkor lassan, gyere. Jó. Én tényleg magyar, most láthatod a rendszámot. Pedig nagyon kemény a turbo 13-as Golf is. Toljátok 11.7-et. Az nem rossz, ekkora jó számból. 11.73.